Так, ребята, приехал в Будапешт на закате дня. Еду на такси. На такси выдали билет где-то 23 евро. Обойдется доезд до ЖД вокзала. На 7-часовой поезд на Бухарест не успеваю, скорее всего. Выйду, наверное, 23:30, если будут билеты. Если нет, то придется ночевать. В Будапеште я уже был 2 раза, сейчас 3-й раз. Обходить не думаю. Нас обгоняет электричка с левого края. Így már tudunk beszélgetni. Így már tudunk beszélgetni. Azt hiszem. Так, ребята, сел в поезд. Еду по ночному Будапешту. До Бухареста пилить до завтрашнего полудня. Сейчас 19:15. Я успел на этот поезд. Но бежать пришлось, чуть не потерял по дороге чемодан. В другом вагоне, потом опять выбежал, опять вернулся. Хорошо, что поезд не уехал. Három rendőrt és egy civilt meggyilkoltak ismeretlen fegyveresek hétfőn Kazahsztán legnagyobb városában, Almatiban 3 csaknem egyidejű támadás során. A tettesek az egyik rendőrségnél és a főváros egyik kerületének belügyi részlegénél szolgálatot teljesítő őrökre támadtak. A biztonsági erők elfogtak egy fegyverest, egy másik egyelőre szökésben van. Almatiban a legmagasabb szintű terrorellenes készültséget rendelték el. Több százan tiltakoztak szerdán Jereván központjában az ellen, hogy Oroszország fegyvereket adott el Azerbajdzsánnak. A tüntetők szerint ez a lépés indította el a kiújult hegyi-karabahi harcokat. Miután a tüntetők tojással dobálták meg az orosz nagykövetséget, kisebb tulakodás alakult ki köztük és a rendőrség között. Jó ideje találgatások tárgya. A Panama papírokkal kapcsolatban Vladimir Putyin neve ugyan konkrétan nem merült fel, közeli munkatársai viszont megtalálhatók az egyik orosz bank által szervezett dollármilliárdos nagyságrendű pénzmosási körben. A Rosszia Bank a Krím-félsziget Oroszországhoz csatolása óta van rajta a listán, amelynek szereplőivel az Egyesült Államok és az Európai Unió az együttműködést megtiltotta. Szentpétervár az a hely, ahol 1977-ben minden kezdődött. Akkor és ott találkozott egy világhírű csellóművésszel, Szergej Rolduginnal, akivel a mai napig nagyon jó barátok. A dokumentumok szerint a pénz Roldugin tulajdonában lévő offshore társaságokon is keresztül ment, a művész így több $100 millió profithoz juthatott. És van még egy barát, Yuri Kovácsuk, a Kreml házi bankjának a Rossziának vezetője. A szóban forgó pénzintézet offshore cégeket hozott létre, a tengeren túli média szerint Panamában, Belize-n és a Virgin-szigeteken is bejegyeztek ilyen cégeket. A kiszivárgott dokumentumok a Mossack Fonseca elmúlt 40 után követett napi ügyelőket meg. Az iroda azt állítja, évtizedek óta semmilyen bírálat nem érte őket, soha semmilyen bűncselekmény elkövetésével nem vádolták meg az ügyvédi irodát.
A cégek bejegyzése egy üzleti körökben diszkrétnek tekintett ügyvédi irodán keresztül történt, olyan irodán, amely az offshore cégek honosítására szakosodott, nem beszélve az adóelkerülésről. A Virgin-szigeteken bejegyzett Sandalwood Continental 2011-ben $200 millió adott kölcsön egy Ciproson bejegyzett cégnek, majd eladta a kölcsönnel járó jogokat. A kölcsön 24 óra alatt 3 országot, 2 bankot és 4 céget járt meg. A Szentpétervárhoz közeli igorasi központnak ugyanabban az évben ugyancsak óriási összeget, 10 milliós kölcsönt adott a Sandalwood. Összesen $2 milliárd van szó, az orosz elnökhöz köthető cégek ennyi pénzt mozgattak offshore cégeken keresztül a dokumentumok szerint. Change position, change the game. Let's try them all in self-efficiency. Sanchez and David Blaine. The Cornish game ends in purple rain. Change position, change the game. Let's try them all in self-efficiency.